Tisztelt Országgyűlés! A mai napon napirend előtti felszólásra jelentkezett Orbán Viktor miniszterelnök úr. Megadom a szót miniszterelnök úrnak. Milyen tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim, azért kértem szót, mert legutoljára a december 15-ével kezdődő héten ülésezett az Országgyűlés, annak pedig lassan vagy már el is múlt 2 hónapja, és ezért helyes, ha a képviselő urakat és hölgyeket tájékoztatom a kormány nevében a legfontosabb kérdésekről. Elsősorban azokról, amelyek a 2 ülés közötti döntéseket igényeltek. Ezért most röviden tájékoztatni fogom önöket az évvégi gazdasági zárásról, a 2016-os költségvetési év elindításáról, néhány jelentősebb 2 ülés között hozott döntésről, és az újabbkori népvándorlás folyamatairól, ideértve annak nemzetközi vonatkozásait, és különösen Magyarország önvédelmi teendőit. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, az év végén lezárult a 2015-ös költségvetési év. A költségvetés hiánya 2%, -2% lett. Ez szép teljesítmény, gratulálok is hozzá a pénzügyminiszternek, különös tekintettel arra, hogy 2009-ben a magyar költségvetés hiánya még több mint kétszer ekkora volt, -4,6%. Bármely európai ország elégedett lenne ekkora javulással. Én azonban azt javaslom, hogy mi magyarok ne legyünk elégedettek vele, ugyanis igaz, hogy a gazdasági teljesítmény arányában számolva, tehát a GDP arányában számolva a hiány csökkent, de nominálisan, vagyis abszolút értékben még mindig nő. A nominális növekedés megállításához egy olyan költségvetésre lesz szükségünk előbb-utóbb, amelyet a szaknyelv nullás költségvetésnek nevez, vagyis olyan költségvetés, amelyben nem költünk többet, mint amit megtermelünk, illetve legalább annyit megtermelünk, mint amennyit elköltünk. Ha a cél az adósság csökkentése, mármint az államadósság csökkentése, akkor az éves költségvetés nem zárulhat mínusz tartományban. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, az államadósság tekintetében 2015 végére 76% alá sikerült azt szorítanunk, ez 2010 közepén 84% volt. Az államadósság csökkentése az különleges bravúrnak számít az Európai Unióban, tekintettel arra, hogy a többi országban ez leginkább növekedni szokott. Az államadósság csökkentése olyan eredmény, amelyet illő megbecsülni és szükséges folytatni. Ráadásul becsületbeli ügy is, hiszen az államadósság kérdése mégiscsak arról szól, hogy mekkora adósságot hagyunk a következő nemzedékek számára, vagyis hogy amikor mi elmegyünk, akkor a gyermekeink és az unokáink vállát mekkora adósság fogja nyomni. Politikai, de becsületbeli ügy is. Ami a munkanélküliséget illeti, 2010 tavaszán 11,5%-os volt a munkanélküliség, nem csoda, hogy a helyzet kétségbeejtő volt Magyarországon. A 2015 végén zárult gazdasági év pedig 6,2%-os munkanélküliséget mutat. Ez azért is értékes, mert emögött a szám mögött az a valóság húzódik meg, hogy az elmúlt 25 évben sohasem dolgoztak olyan sokan Magyarországon, mint tavaly, 4.200.000 ember. Ez a gazdaságpolitika kulcskérdése, mindennek az alapja, ha munka van, minden van, ha munka nincs, semmi sincs. A munkahelyteremtés eszközeit kivétel nélkül mindegyiket mozgásba hozta a kormányzat az elmúlt években, úgy, mint adócsökkentés, bürokráciacsökkentés és speciális foglalkoztatási formák, különös tekintettel a startmunkára. A 15-ös év zárásához tartozik az is, hogy a gazdasági növekedés 2015 évvégi adatok alapján 2,9% volt, az utolsó negyedévi növekedés pedig 3,2%-os. Ez azt jelenti, hogy ezzel az eredménnyel az Európai Unió élvonalában vagyunk, Magyarország jóval az Európai Unió gazdasági növekedési átlaga felett teljesített. Összességében, tehát azt mondhatom önöknek, hogy 2010-ben megpróbáltuk kivezetni a pénzügyi csődből Magyarországot, kivezetni hazánkat az adósrabszolgaságból,
Az adatok azt mutatják, hogy ez sikerült, a választott eszköz jó volt, Magyarországot megújítottuk, a magyar reformok működnek, és most új cél, a 2016-os évre már új célt fogalmazhatunk meg, ez pedig a polgári berendezkedés felépítése. Ha mindehez még azt is hozzávesszük, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy a külkereskedelmi mérleg az 8,1 milliárd euró többletet mutatott, ami, ha jól nézem a számokat, akkor gazdaságtörténeti rekord Magyarország történetében. Azt is mondhatjuk, hogy a polgári berendezkedés felépítésének stabil pénzügyi alapjai vannak. Ha ehhez még azt is hozzáteszem, hogy a külföldi beruházások értéke 5 és 6 milliárd euró között volt 2015-ben, azt hiszem, hogy inkább a 6 milliárdhoz volt közelebb, akkor szintén okunk lehet az optimizmusra. Úgy emlékszem, hogy 1990-től a mai napig olyan 80 milliárd eurónyi külföldi tőke érkezett Magyarországra, és csak ebből az utolsó évben 5-6 milliárd. Ami a 16-os költségvetés elindítását illeti, emlékeznek talán rá, hogy a költségvetési vitában azt mondtuk, hogy a költségvetés célja, hogy mindenki léphessen egyet előre. Voltak viták arról, talán emlékeznek rá a képviselő hölgyek és urak, hogy vajon helyes dolog-e július 1-ével elfogadni a következő évi költségvetést. Lehet-e tervezni kellő pontossággal fél évre előre? Egyelőre úgy látjuk, hogy az idei év első hónapjának számai alapján úgy látjuk, hogy ez egy tartható tervezési módszer. A célja a 16-os költségvetésnek tehát továbbra is az, hogy mindenki léphessen egyet előre. Ehhez 3 eszközt használunk föl, az adócsökkentést, az otthonteremtést és a családok megerősítését. Ami az adócsökkentést illeti, 16. január 1-től 1%-kal csökkentettük a személyi jövedelemadót. Ez 4,3 millió ember számára jelenti azt, hogy több pénz marad a zsebükben, átlagosan évi mintegy 30 000 forintról beszélhetünk. A áfacsökkentést is végrehajtottunk, bevallottan kísérleti jelleggel. Az áfacsökkentés körül mindig nagy viták vannak, vajon üt-e, és ha igen, mekkora lukat a költségvetésben. Úgy döntöttünk, hogy január 1-től 27%-ról 5%-ra csökkentjük a házi sertéshúsnak az áfáját, majd az első negyedév végén, talán inkább fél évkor meglátjuk, hogy a költségvetésre ez milyen hatást gyakorolt. Minden esetre 27%-ról 5%-ra csökkentettük az új lakások áfáját is. Úgy számolunk, hogy a költségvetésünk, a 16-os évre elfogadott költségvetésünk ezt el fogja bírni. Ami a családok megerősítését illeti, ott bővítettük 16. január 1-től a családi adókedvezményt, ami azt jelenti, hogy a 2 gyermekes családok gyermekenkénti adókedvezménye az 2016 és 2019 között a duplájára nő, vagyis 16-ban a 15-ös év 10 000 forintjához képest 12.500 forintra. Tájékoztatom a tisztelt házat, hogy sikerrel zárultak a minimálbértárgyalások, a munkaadók és a munkavállalók megegyeztek egymással, 111 000 forintban szabták meg a minimálbér és 129 000 forintban a garantált bérminimumot. Ha azt számolom, hogy a minimálbér emelés plusz, hogy nincs infláció, és ehhez hozzászámolom még az SZIA csökkentésnek a következményét is, akkor összességében a minimálbér emelkedésében egy 5%-os reál értékbeli emelkedést könyvelhetünk el, és 2002 óta nem volt példa arra Magyarországon, hogy a minimálbér reál értéken 5%-kal növekedhessen. Ezért én szeretnék gratulálni a munkaadóknak és a munkavállalóknak, hogy ezt a megállapodást tető alá hozták. Tájékoztatom a kormányt arról is, hogy az kormány hatáskörébe tartozó foglalkozások esetében is történtek béremelések. A béremelések egy olyan terület, amellyel sohasem lehetünk elégedettek, és senki sem lesz vele elégedett, sem az, aki kapja, sem az, aki adja. Ennek matematikai okai vannak, mert nincs olyan szám, aminél ne tudna valaki egyen nagyobbat mondani, tehát az elégedetlenségre mindig lesz ok. Azonban a béremelések mértékéről azt tudom önöknek mondani, hogy a magyar gazdaság teherbíró képességének határáig mentünk el a béremelések tekintetében. Ez azt jelenti, hogy a fegyveres és a rendvédelmi dolgozóknak 2015-ben megadott 30%-os béremelés után 2016-ban és a következő években 5%-os béremelés jut majd. A felsőoktatásban 15%-os béremelés van. A pedagógusok esetében 2013 óta
minden évben emeltünk, ők voltak a béremelés első kedvezményezettjei, aminek nem csak gazdasági okai voltak, hanem erkölcsi és bizalmi okai is, hiszen mi mindannyian, a magyar ember általában is bízik a tanárokban, ezért is merjük rájuk bízni azt, ami a mi életünkben a legfontosabb, vagyis a gyermekeinket. Támogatjuk a mostani tárgyalásokat is, és megegyezésre fogunk velük törekedni. 2016. januárjában az egészségügyiek mozgóbérére 12,8 milliárd forintot fordítottunk, ezt az ápolók és az orvosok kapják. A szakvizsgázott fiatal orvosok 151 000 forint plusz támogatást kapnak, a házi orvosok pedig a tavalyi emelést némileg emelve az idén is meg fogják kapni. 2016. július 1-ével pedig, ha a tervek szerint tudunk haladni, az állami tisztviselői kart is működésbe hozzuk, és a járási hivatalnál júliustól 30%-os béremelést tudunk végrehajtani, évente a következő évektől számítva további 5-5%-ot. Ezek béremelésként jelennek meg, de szeretném önöket tájékoztatni arról, hogy a kormány fölfogásában ezek valójában a családok megerősítését jelentik. És szeretném világossá tenni, hogy a magyar gazdaság mai teljesítménye mellett ez a béremelésnek az a mértéke, amit felelősséggel vállalni lehet. Ami az otthonteremtést illeti, ez egyszerre családtámogatás és gazdasági növekedést ösztönző lépés, 4 elemet határozott meg a kormány. Az elmúlt hetekben több alkalommal is hoztunk ide vonatkozó döntéseket. Az otthonteremtés érdekében a lakásáfát 5%-ra csökkentjük, a családi otthonteremtési kedvezményt, ami csók néven híresült el, 2 új rendeletben pontosan körülhatároltuk és megnöveltük. Szeretnénk a lakáskasszák mellé megindítani a Nemzeti Otthonteremtési Közösséget, itt még szakmai egyeztetések szükségesek, és elindítottuk az építési eljárások egyszerűsítését is. Reményeink szerint ez hamarosan érezteti a hatását. Az otthonteremtésnél a magyar kormány álláspontja azt kellene támogatni, hogy a magyar családok saját lakáshoz juthassanak. Szeretném, hogyha az otthonteremtés ügye az nemzeti ügyé válna itt a parlamentben is, bár voltak viták itt a parlamentben és a közéletben általában, de az elmúlt 5 évben sikerült jó néhány kérdést nemzeti üggyé tenni, mint a gyerekes családok támogatása, a munkahelyteremtés vagy a rezsicsökkentés. Örülnék, hogyha az otthonteremtés támogatása, otthonteremtési rendszer támogatása is csatlakozna ehhez a sorhoz. Csak hogy lássuk a lemaradásunknak a mértékét, 10 000 főre számolva Lengyelországban ma 4-szer, Csehországban pedig 3-szor annyi új lakás épül, mint Magyarországon. Összességében, tisztelt Hölgyeim és Uraim, azt mondhatom, hogy a 2015-ös év sikeres volt, a 2016-os év gazdasági sikereinek alapját pedig lefektettük. A 2016-os év legkomolyabb kihívása nem gazdasági természetű, hanem biztonsági jellegű lesz. És itt megérkeztünk a migráns kérdéshez. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, mélyen tisztelt elnök úr! Emlékezzünk vissza, 2015-ben a migránsok ostroma alatt állt Magyarország. Naponta ezrek lépték át illegálisan a határt. Zűrzavar, felfordulás, bűncselekmények, terrorakciók, félelem. Ezt hozta Európának az újabbkori népvándorlás, ezt hozták Európába a migránsok. Jelentem a tisztelt háznak, hogy Magyarországnak még időben sikerült rendeznie a sorokat, és sikerült megvédeni az országot. A kormány cselekedett, a parlament megalkotta a szükséges törvényeket. Tisztelettel köszönöm a ház minden egyes képviselőjének, hogy az elmúlt év során azokat a törvényeket, amelyek a védekezéshez szükségesek, sőt elengedhetetlenek voltak, rendben megszavazta, és arra kérem a képviselőket pártállásról tekintet nélkül, hogy a Magyarország megvédéséhez és a terrorakciók elhárításához szükséges további törvénymódosításokat kellő alapossággal fontolja meg, és kérem, támogassa is azokat. Köszönetet kell mondanunk itt a rendőröknek, a katonáknak, a TEK-nek, a Terrorelhárító Központ munkatársainak, és köszönetet kell mondanunk a V4-es partnereinknek is, mert miközben egész Európa Magyarországon köszörülte a nyelvét, Szlovákia, Csehország és Lengyelország Magyarország mellé állt, és világossá tette, hogy a magyar déli határ megvédése nem magyar belügy, hanem egész Közép-Európa, sőt egész Európa érdeke. Köszönjük regionális szövetségeseinknek és barátainknak a támogatást. Tisztelt Hölgyeim és Uraim!
Mindennek eredményeképpen azt mondhatom, hogy Magyarország ma Európa egyik legstabilabb országa. Talán az európai közvéleményről is érdemes mondani néhány szót. Úgy látom, hogy először is az európai közvélemény a cenzúrát sikeresen lerúgta magáról. Szép teljesítmény, gratulálunk. Kiderült, az európai közvéleményben sokkal többen értenek velünk egyet, mint ahányan ellenzik a magyar határvédelmi politikát. Magyarország álláspontja ma az európai emberek többségének az álláspontja, és az európai emberek nem értik, hogy az ő kormányuk miért nem teszi ugyanazt, mint a magyar. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, mi vár ránk? E tekintetben azt tudom mondani önöknek, hogy az Európai Bizottság humanitárius segélyek és polgári védelmi főigazgatósága, valamint az ENSZ rendszeresen közzétesz adatokat, amelyből meg lehet jósolni, hogy milyen nyomás alatt fogunk állni migráció tekintetében a következő évben. Ez azt jelenti, hogy globálisan, tehát a világon mindösszesen 33 országban 19,5 millió menekültet és 38,2 millió belső menekültet tartanak nyilván, ez mindösszesen 60 millió ember. Most csak a belső menekültek számait fogom ismertetni. Irakban a belső menekültek száma, tehát akik bármikor megindulhatnak, mert már így is menekülésben vannak, tehát Irakban az ő számuk az 3,2 millió. Szíriában a belső menekültek száma 6,5 millió. Líbiában 435 000. A Száhel térségben 2,5 millió. Nigériában 2.100.000. Szudánban 2.550.000. Dél-Szudánban 1.700.000. A Kongói Demokratikus Köztársaságban 3 millió. Pakisztánban 1.610.000. Afganisztánban 1 millió. Ezek azok a térségek, amelyekben már most úgynevezett belső menekülési állapotban vannak milliószám emberek, és akik bármikor juthatnak arra a következtetésre, különösképpen akkor, ha az embercsempészek ajánlatokkal is megkeresik őket, hogy belső menekülés helyett inkább a migrációval próbálkoznak és megindulnak Európa felé. Jól látható tehát, hogy a globális helyzet előrevetíti, hogy Magyarországon a migrációs népvándorlási nyomás 2016-ban nőni fog. Mindeközben Európa védtelen és gyenge. A migránsválság kezelésének brüsszeli politikája nyilvánvalóan már nem csak magyarországi polgárok szemében, hanem az európai közvélemény szemében is megbukott. És ennél még van rosszabb hír is, mert az Európai Unióban és Brüsszelben nem csak a képesség, hanem az akarat is hiányzik, hogy megvédje saját magát. Most úgy áll a helyzet, a hétvégén Európai Uniós csúcs lesz Brüsszelben, előjáróban mondhatom önöknek azt, hogy Brüsszel továbbra is be akarja engedni, sőt be akarja szállítani az illegális migránsokat az Európai Unió területére. Beengedni, beszállítani, utána pedig kötelező erővel, kötelező módon szétosztani. Ez a brüsszeli válságkezelési terv. Ezt a tervet a magyar kormány nem fogadja el, a magyar kormány szemben áll ezzel a tervvel és ellenáll a végrehajtásában. A magyar kormány nagyon egyszerű pozícióból indul ki, számunkra a legfontosabb, hogy meg tudjuk védeni a magyar emberek biztonságát, és meggyőződésünk, hogy kötelesség megakadályozni, hogy olyanokat erőltessenek ránk, akikkel mi, magyarok nem akarunk együtt élni. Ennek érdekében mozgósítottuk a magyar társadalmat, és a kormány elszántsága rendkívül fontos, talán még elismerésre méltó is, de önmagában nem lesz elegendő, olyan nyomás nehezedett eddig is, és nehezedik ránk a következő évben a kötelező kvóta elfogadása ügyében. Ezért mozgósítani kell a magyar társadalmat, aláírásokat gyűjtöttünk, 1.800.000 ember aláírásával szólította föl a kormányt arra, hogy folytassa a kötelező betelepítési kvóta elutasításának politikáját. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretném, hogyha ez a kérdés a korábban említett nemzeti ügyek mellé sorakozna. Tisztelettel kérem a tisztelt házat, hogy erre a kérdésre ne pártpolitikai szemüvegen keresztül tekintsenek, hanem próbáljunk kialakítani egy nemzeti álláspontot, Magyarország megvédése a kötelező betelepítési kvóta ellen legyen nemzeti ügy.
Ennek a rövid helyzetleírásnak, tisztelt képviselőtársaim, az a summázata, hogy 2016-ban Brüsszelben diplomáciai, jogi és politikai védekezésre lesz szükség, a déli határainknál pedig katonai és rendőri védekezés kell, ezért el is rendeltem a műszaki határzár megerősítését és újabb határzár építéséhez szükséges kapacitások előállítását. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, 2016 legfontosabb feladata, hogy a magyar emberek, a családok és a települések biztonságát megőrizzük. Brüsszelnek be kell tartani a törvényeket, és tisztelnie kell a nemzetek akaratát. Ha ezt 2016-ban sikerül elérni, akkor a 16-os évet is eredményesnek mondhatjuk majd. Köszönöm szépen a figyelmüket.